közérdes megjelent vendégek. Kazincbarcika város önkormányzata, a Barcikart Kft. És Sajóbábony város önkormányzata nevében szeretettel köszöntünk mindenkit itt Sajóbábonyban, a 6. Color Fesztiválon. Nagy örömünkre szolgál, hogy idén már hagyományosan a fesztiválprogramok a környék településeit is megszínezik. A térségben számos egyedülálló, többnyire ingyenes program tekinthető meg, köztük koncertek, kiállítások, előadóestek. A példaértékű összefogásnak köszönhetően a Color Fesztivál nem csak Magyarország leghosszabb, hanem legnagyobb területi kiterjedésű fesztiválja is lehet. Tisztelettel felkérem Orbán Zsolt urat, a Déryné Szabadidőközpont és Városi Könyvtár igazgatóját, hogy köszöntse a megjelenteket. Tisztelt Hölgyeim és Uraim, kedves Sajóbábonyak és Sajóbábonyon túliak! Üdvözlök mindenkit ezen a verőfényes napsütéses délutánon. Ez a program a Color Fesztiválhoz kapcsolódik, illetve tekinthető a városnapi ráhangolódásnak is, hiszen a városnapunkat augusztus 25-én fogjuk ünnepelni, ahova is nagy szeretettel várunk majd mindenkit, ahol többek között fel fog lépni Wolf Kati, illetve a Hooligans is. Nagyon örülök annak, hogy a Color Fest program keretében egy olyan jó nevű zenekart sikerült meghívnunk, mint az Miskolci Illés Emlékzenekar, és kívánom azt, hogy érezzék jól magukat, szórakozzanak jól. Köszönöm a figyelmet! Köszönjük szépen! Szeretnénk megköszönni Sajóbábony város önkormányzatának az együttműködést, nagyon bízunk a sikeres folytatásban. A Miskolci Illés Emlékzenekar az Illés Együttes legendás formációjának megalakulása után 40 évvel 2005-ben jött létre Miskolcon. Az Illés Együttes 2005. augusztusi utolsó csíkszeredai és budapesti koncertjei után a Miskolci Illés Emlékzenekar alapítói arra vállalkoztak, hogy a magyar rock beat zene úttörő zenekarának szellemét és életművét megpróbálják a színpadon életben tartani, és népszerűsíteni az Illés Együttes dalait a fiatal korosztály körében is. A zenekar megalakulása óta szerte Magyarországon és az ország határain túl számos rendezvényen lépett fel, ahol halhatatlan Illés slágereken kívül néhány az Illés életműben ritkaságnak számító dal csendült föl. A Miskolci Illés Emlékzenekar maga mögött tudhatja az Illés Együttes tagjainak támogatását, akikkel számos közös koncertet adhattak már. A közelmúltban a zenekar megkapta Szörényi Levente és Bródy János megtisztelő személyes ajánlását. Köszönöm szépen figyelmüket, a koncerthez jó szórakozást kívánunk. A színpadon, a 6. Color Fesztiválon, itt Sajóbábonyban, a Miskolci Illés Emlékzenekar. Készültek egy nagyszerű időutazásra. Ha szeretnék felidézni egy legendás zenekar csodálatos életművét, akkor köszörüljék a torkukat, készítsék a kezeiket, mert a most következő koncerten garantáltan szükség lesz rájuk. Fogadják szeretettel a Miskolci Illés Emlékzenekart! Színpadon a Mi ez? Nagyon szépen köszönjük, hölgyeim és uraim! Nagy szeretettel és tisztelettel köszöntünk mindenkit itt az újabb Color Fesztiválon. Színpadon a Miskolci Illés Emlékzenekar, természetesen a legnagyobb illés lágerekkel. Reménykedtünk benne egy kicsit, hogy a napig aláfagy. Kicsit megijedtünk az elején, hogy ez a sor üres marad, de hát most már úgy látom, hogy le fog menni, úgyhogy nyugodtan itt van egy kis táncbarkát, lehet táncolni, tapsolni, énekelni. Mindenkinek nagyon szórakozást kívánunk, és akkor szóljon a legnagyobb sláger 1966-ból, az utcán. Ennek is van egy történet, amit most nem mesélek el, hiszen annyiszor elmeséltem már a Miskolci Illés Klubba, vagy legközelebb talán még egyszer elmeséljük. Következő dal viszont Illés Lajos írta annak idején, nem Szörényi Levente volt az zeneszerző, hanem Lajos. Egy kislányról fog szólni, amíg már nem is annyira kislány, hogy miért nem olyan kislány. Az a dal végén ki fog derülni, vagy mégsem. Köszönjük szépen! Nagyon szépen köszönjük, külön örülök, hogy ismerős arcok, mondhatjuk így is. Megkezdték, nyugodtan majd ide is lehet jönni, és bátorságot merítve belőlünk nyugodtan lehet mindenkinek táncolni. Köszönjük szépen, hát a következő dalban ismét egy lányról lesz szó. Egy Saroltának hívnak. Hát akkor szóljon Sárika, aki egy kicsikét butácska volt szegény. Akkor hogy lássuk azokat a kezeket a magasra mindenkinek, egy, két, há, éj! Sárika egy kicsikét butácska, de Sárikának a szíve kitárva. Gondoltam, hogy egyszer majd beférek, de Sárikának hiába beszélek. Sárika egy kicsikét nehéz lány, de Sárikának a szeme szivárvány. Mondtam neki, nélküle nem élek, de Sárikának hiába beszélek. Mondjátok, mit tegyek, neki tovább nem mehet, én másra nézni nem tudok, és ő meg nem szeret. Hát Sárika, most miért vagy te ilyen lány? Mondod nekem valamit, de figyelj rá. Megülök érte, hát nem értem, de Sárika kérdezni. Ezt még a dologba is megkérdezik. Szóval beszámolok háromig, és akkor egyszerre kórusban, hogy happy-en nincs. A választ majd én fogom mondani, ez beugratós kérdés volt. Egy, két, há, és... Józsén kívül nem hallok mást, hátul is szeretnék hallani hangokat. Egy-két há és... Na és akkor még egyszer utoljára. Egy-két há és... Happy End nincsen, itt Sajóbábonyban. Na ez ki volt? Hogy ne lenne, mindig van Happy End. Az összes Color Fesztiválon volt eddig, hát most se lesz ez másképpen. Úgyhogy... Egy óra múlva sárít, az enyém lesz. Mert tudtam én, hogy nem hiába beszélek. Köszönjük szépen! Hát ő volt Sárika. És akkor egy újabb rögtön volt. Őt már úgy hívják, hogy nem kell volna. Nagyon-nagyon szépen köszönjük. Mindenki jól érzi magát? De nem táncol mindenki. Már ebből még egyetemen nem lehet. Remélem, hogy mindenki jól érzi magát, szerintem igen. Szóval az Illés zenekar feloszlása utáni időből is szoktunk szemezgetni dolgokat, hiszen a Szörényi Bródy életműhez hozzátartoznak olyan dolog, mint például a Fonográf egy-két nagy slágere, vagy Koncz Zsuzsa nagy slágere, vagy netán, nehogy Isten az István a Király című darabból, egy-két nóta. Torsvai László járt nálunk tavaly ősszel, amikor Miskolcon a 100. Illés klubot ünnepeltük, és magával a zeneszerzővel nagy megtiszteltetés volt együtt énekelni ezt a dalt. Aki tudja, énekelje velünk. A dal címe az, hogy jöjj, kedvesen! Jöjj, kedvesen, gyere, mondd el, mit érzel! Titkolni kár, hisz látom én. Jöjj, kedvesem, gyere, mondd el, mit érzel. Az élet nem lányregény. Jöjj, kedvesem, hiszen szép szemed könnyes. Úgy érzed más Jöjj, kedvesem, hiszen szép szemed könnyes, úgy érzed most csalódtál. Ezeket a magadba, vagy halljuk mindenki! Ne legyél bánatos, én komolyan gondolom, hogy hozzám tartozol, és én hozzád tartozom. Meglátod, rendbe jönnek majd a dolgaim, lesznek még szép napjaim. Otthonról eltűnt a Köszönjük szépen! Kezdek a magasba, újra itt van a nagy csapat! Köszönjük! Hát annak idején Szörényi Leventék nagyon sokat dolgoztak együtt Koncz Zsuzsával, lemezeket írtak neki, hogy miért, az kiderül a Szörényi 70 könyvből, illetve egy elmúlt 40-50 év, és nagyon sok mindent tudtuk meg erről a kapcsolatról. Mindenki máshogy emlékszik erre az időszakra, de az tény, hogy nagyon jó dalok születtek. Illés Lajos is írt neki számtalan dalt, mint a most következő, valahol egy lány. Feleségül megkíván, légy szólalás. Nagyon-nagyon szépen köszönjük, hát örömmel látom, hogy egyre többen találtak, és nem csak azért, mert hátulról süt a nap, hanem esetleg jönnek ide táncolni, énekelni, bulizni, partizni velünk. Hát ismét egy fonográf dallal fogunk visszatérni, kicsit emlékezve arról, hogy most februárban volt Leventéknek úgymond egy nagy etapjuk a fonográf zenekar teljes legénységével az arénában, hiszen közülük még mindenki, hála jó Istennek, épségben, egészségben. Egyben van is nagyon nagy bulit csaptak, úgyhogy ebből a korszakból jön egy újabb dal. Azokból az időkből, amikor még nem voltak ezek a mai modern kütyük, nem voltak okostelefonok, nem volt sehol semmi az égvilágon. Emlékszem, én is annak idején leveleztem egy lengyel lánnyal oroszul, és hát 2-3 heteket vártam, mire visszaírt, de ez tényleg megtörtént. Szóval levél a távolból. Távolból írok, kedvesem, nagyon távol vagy már, azt hiszem. Nem mondhatom, hogy könnyű volt a szakítás, bár most már jól érzem magam. Gyerünk! Így boldogan nélkülem, legyél sokkal boldogabb, mint velem. Nem mondhatom, hogy hozzám jobb nem levettél, bár most már jól érzem magam. Tudod, én is jól érzem magam. Amikor én még kisrác voltam, jártam Sajóbábonyban. Tudom, régen múlt, az amikor még kisrác voltam, más voltam. Nagyon szépen köszönjük! Ebben a dalban hallható volt a dalosunk, Tóth Zoltán 30 év munkája a dobszólóban. Rengeteg gyakorlás. Hamarosan kész lesz ez napi a szó. 5 óra is, beérett a gyümölcsnap. Szóval akkor, hát rengeteg olyan fesztiválon játszunk mostanában, nem tudom, hogy itt van-e valakinél esetleg, vagy mindenki csak alkoholmentes dolgot iszik. Mi most csak azt hiszük egyébként itt a színpadon. Úgyhogy szóljon úgy ismét egy dal, amit Szörényi Szabolcs jegyez egyébként Bródy János szövegével, és Koncz Zsuzsa vitte sikeren. Na, melyik dalról van szó? Hogy? Kérem? Így van, Mr. Alkohol. Elkezdi a miskolci legenda, Kovács Kálmán. A nyugdíjas, igen. És nyugdíjas, Mr. Alkohol, ő maga. Nagyon-nagyon szépen köszönjük! És akkor jön arról az 1966-os első Illés beat kislemezről. Oman! Köszönjük szépen! Szóval egy olyan dalhoz érkeztünk, amikor Viktor levonul, én fennmaradok, és három zenész társammal együtt eljátszuk azt a dalt, ami 1990-ben a Névstadionban is elhangzott. Bródy János énekelte, közel 100 000 emberrel együtt ezt a dalt, hatalmas nagy dolog volt akkor. Szóval egy olyan dal következik, amit mindenki ismer, énekeljük együtt, ha nem is vagyunk 100 000-en, de 950-en biztos összegyűltünk. Ha én rózsa volnék, nem csak egyszer nyílnék, minden évben 4-szer virág borulnék, nyílnék a fiúnak, nyílnék én a lánynak, az igaz szerelemnek és az elmúlásnak. Ha én kapu volnék, mindig nyitva állnék, akárhonnan jönnek, bárkit beengednék, nem kérdezném tőle, hát téged kiküldött, akkor lennék boldog, ha mindenki eljött. Ha én ablak volnék, akkora nagy lennék, hogy az egész világ láthatóvá váljék. Megértő szemekkel átnéznének rajtam, akkor lennék boldog, ha mindenütt megmutattam. Ha én utca volnék, mindig tiszta lennék, minden áldott este fényben megfürödni, és ha egyszer rajtam lánckerék taposna, alattam a föld is sírva beomolna. Ha én zászló volnék, sohasem lobognék mindenféle szélnek, haragosa volnék, akkor lennék boldog, ha kifeszítenének, és nem lennék játéka mindenféle szélnek. Köszönjük szépen mindenkinek! Sajóbábonyban a fantasztikus DK Gábor velünk volt. Hey! Köszönjük szépen! És hát az élő legenda, aki annyira legendás, hogy nagyon ritkán látni, mi is csak itt a színpadon, utána eltűnik, mert ő egy legenda. Kovács Kálmán! És 13 éve mellett már Szörényi Levente énekdallamainak megidézője, a fantasztikus Fizi Viktor! Miskolci Illés Emlékzenekarban, a gitárnál Kati, ki Bródy, Füvesi Norbi, hey! Köszönjük szépen mindenkinek, aki eljött, köszönjük a meghívást, és a doboknál ült. Majdnem felejtettem a fantasztikus Tóth Zoli! Nagyon-nagyon szépen köszönjük, hölgyeim, külön még egyszer, hogy eljöttetek, meghallgattatok minket. Reméljük mindenki jól érezte magát. Várom majd mindenkit az ősszel újra a maguló Miskolci Illésklubban, Miskolci Miskolci Ártekben, mindenkiben tudjátok. És hát azzal a dallal szeretnék elbúcsúzni a közönségtől, amivel az Illés Zenekart tettem mindig közel 50 éven keresztül. Azzal a dallal, amit az emberek csak úgy ismernek, hogy Sárga Rózsa, pedig a dal címe valójában az, hogy miért hagytuk, hogy így legyen. Köszönjük még egyszer, további kellemes, gyönyörű hetet, és a még hátralévő nyárból azokat a napokat, meleg napokat, szép napot mindenkinek, aki tudja, énekelni. Sziasztok! Azt hiszed, hogy nyílik még a sárga rózsa, azt hiszed, hogy hallgatunk a hazug szóra, azt hiszed, hogy azt hiszed, hogy megtagadjuk minden álmunk, minden álmunk. Lássam a kezeket a magasba, hölgyeim és uraim, és aki tudja, virágok közt veled lenni, tudom szép volna kedvesem, virág sincsen, te sem vagy már, miért hagytuk, hogy így legyen, virágok közt veled lenni, tudom szép volna kedvesem, világ sincsen, de sem vagy már, nem ad választ a senki sem. El ne hidd azt, bárki mondja, hogy ez jó így, el ne hidd, hogy minden rendben bárki szédít. Megváltoztunk az én szóra, el ne hidd, hogy nyílik még a sárga rózsa, sárga rózsa. És akkor egy utolsó nagy éneklés. Világot jössz veled lenni, tudom szép volna kedvesem, világ sincsen, te sem vagy már, miért hagytuk, hogy így legyen. Világok közt veled lenni, tudom szép volna kedvesem, világ sincsen, de sem vagy már, nem ad választ a senki sem. Hogy halljunk még egyszer akkor? Világok közt veled lenni, tudom szép volna kedvesem, világ sincsen, te sem vagy már, miért hagyjuk, hogy így legyen. Világok közt veled lenni, tudom szép volna kedvesem, világ sincsen, te sem vagy már, nem ad választ a senki sem. Nagyon-nagyon szépen köszönjük, hölgyeim és uraim, ez volt a Miskolci Illés Emlékzenekar műsora. Köszönjük még egyszer, hogy eljöttetek, meghallgattatok, kövessetek minket a Facebookon, találkozunk bárhol, bármikor, valahol. Sziasztok! Nagyon kedves itt mindenki, köszönjük szépen! Még egy dal ippon a társuljunk, ami nem maradhat el. Sohasem! Ez a legújabb mondás, hogy a Brexit kapcsán egyetlen egy illés dal jutott eszünkbe. Na melyik az? Bye-bye London! Goodbye London! Most figyeljünk, hogyha hallom én! Valahol összeállomásnál az Illésklubban. Kövessetek minket a Facebookon. Sziasztok! Hey!